a régi világban, amiben én is éltem, azért másképp volt, mint most, mert akkor nem volt televízió, nem volt a szegény embernek, paraszt embernek se, cigány embernek se, nem volt újság, hogy tudod volna újságból, most mind megy a nagyvilágban. Nem volt tévé, nem volt rádió, ez nem tudott az ember semmit se, csak annyit tudott az ember, hogy mikor valami érte, hogy rácsaptak az ember, aztán vitték a vágót. Sinišće hunje duše. Aha, ez itt i pojašu se lupi post, što je zapitaš način, tako da njime. Njam čak to tako, a šo postke i poče tuče sa pojaši, a svidóba sa, poče tuče sa pöllából. Itt voltunk körülbelül 4000-en, egy zsúfolásban. Ebben az épületben jobbról, balról férfiak, nők, ahogyan voltunk, úgy feküdtünk a szalmán. Csinos lány volt, azt láttam. Hát az öreg, az meg azt mondták, mindig mondta, hogy ő neki azt mondták, szép kis csendőr. Hogy olyan, azt a képet gondoltam, én úgy emlékeztem rá, hogy olyan jóképű srác volt, hogy ő szép kis csendőr volt. Hát tetszett a tollas kalap. Tudja, csendőröknek, meg hát rendes állásuk volt, rendes fizetésük, nyugdíjas állásuk. Katona hivatásának szépsége nem az, amikor fényes ruhában az élet szépségét élvezheti, hanem az, amikor tépet ruhában, vérző homlokkal járja harcmedőt, és tettekkel bizonyítja, hogy méltó arra a szeretetre és nagyra becsülésre, amellyel nemzete körülveszi. Hát ugye akkor azok azt a rendszert szolgálták. Horthy rendszert. Na most ugye akkor a Horthy rendszerben vitték ugye szegény zsidókat, üldözték meg minden, aztán hát ugye kiszedte őket össze a csendőrök reggel, amikor vitték őket. És arra háborús bűnösnek nyilvánították. Megszökött, akkor aztán ráduplázták, akkor 17 évet kapott. Rántsunk kardot, és kiáltsuk egy szívvel, lélekkel, a hazáért, mint halálig! Aztán jön haza, azt mondja, késő, de azt mondja, összeköszönni a cigányokat, majdnem sírt. Aztán, hát összeköszönni, hát kiszedte volna össze, talán a papnövendékek, hát nem a csendőröknek kellett teljesíteni a kormányrendeletet. A Fárka. A cigány Fárka. Mondja, hogy tulajdonképpen ő velem mi történt. A nyáron, most a nyáron. Hát mondom, Fárka, én arra nem tudok semmit. És mondom, akkor azt mondom, hogy már én arról tudtam, hogy a zsidókat összeszedték, ugye? De hogy a cigányokat is, ez soha nem is volt. Tehát te tudtál róla? Most tudtam meg ma 50 éves koromban. Na most én a Fárkóval azóta sem beszéltem, azért szeretném. Na most ő azért mondja, ne találtanak faterért az apám, ugye, őket szedte össze, vagy hogyan volt ez akkor? Nem mesélt el? Nem. Már azért én is kíváncsi lennék rá. Hát ki volt az a parancsban? Ő is csak egy... De te erről soha nem beszéltél nekünk. Jó, ilyen örömöket beszélt. Na, az volt a baj, ugye? Nem tudunk erről semmit mondani. Semmit. Most tudtam meg arra. Én nem mondom azt, hogy esetleg nem igaz. Már a tények azok tények. Ezt most hallottam, amikor maga mondta nekem először, hogy ilyen is van. A Fári volt a fuvaros. Aztán mondták, hogy már a csirkékhöz jártam, hogy nem lesznek csirkék, azok az újfajta lomán csirkék voltak, oda jártam, ugye az mindig biztos volt. Úgyhogy ugye megkaptuk a kis pénzünket, aztán mondták, hogy nem lesz. Aztán a Fári mondja, Bari néni, ágyún én nekem rakódónak.
Már ő fuvarozta a szalmát, szénát. Nézd meg. Üdvözöld a mamát. Jó napot! Adjon Isten! Hát hogy van? Mi van? Az van, hogy le vagyok nyomorodva egészen. Hát akkor kigyön nekem rakódni. Na ugye mondtam ezeknek az uraknak, Mit? hogy hiszen sose haragudtunk, vagy nem. De miért? Azért már tudott rakódni? Hogy az uram csendőr volt. Hát miért? Én nem emlegettem. Emlegettem valamikor is? Nekem sohasem. Miért a gyereknek emlegettem? Nem tudom. Hát miért? Akkor az volt, most meg az van. Igazadva látod. Emlékszel rá, igen, most utána nem lesznek csirkék hunkára sem a kenyeremet, mondtad. Győn nekem rakódni, már is hatalmas. Ugye azért a TS-ben is minket hogy szerettek, mi? Biztos. Mi kacsingattunk azért egymásnak, mi? Na ide figyelj, Fári. Mikor néztem én le valakit, hogy most át cigan, vagy valami? Hát azért én nem úgy álltam ám a izébe, a TS-ben, meg akármilyen munkahelyen, hogy engem cigánnak Na, nézték. de amúgy gondolhatod, hogy én téged sose néztelek. Nem is tudott lenézni engem, már én magasabb voltam. Igaz. Jó, hogy vagytok? Hát azért csak lassan meg vagyunk. Jó. Lassan. Csak Lassan. tudod, kérd a Jóistent, hogy hallak meg. Mit? Miért? Hát így élni most, mondd meg. Miért és én? Hát te... Hát én még fiatalabb vagyok, ám sokkal. Hiszen te itt vagy, ide gyűjtél, de én nem tudok még a WC-k. Nem gyűjtem engem, úgy hoztok ide. Tényleg? Hát persze, kocsival. Akkor is jó van. Ezek az urak. Olvasgass? Hát nézd el. Más frissek csinálsz, te se? Friss híreket foglalják. Légy olyan szíves és mesélj el nekem, de ne légy arra se tekintettel, esetleg én nekem fájna, vagy esetleg rossz érintene, ami te veled történt, mondd el. Mondd el őszintén, igazságosan, és a fáj, ha nem fáj, az igazság az igazság. Elhallgatod, igaz? Hát Meg aztán meghallgatlak. nekem is vissza kell hallgatni. Így van. Legfeljebb Jaj. egy fröccsöt megiszunk rá. 44-ben. Na akkor mondjad el, légy olyan szíves. Hát jöttek, érted? 4 csendőr jött. Első volt apád, utána volt a Novák, azt a 2-t most is azt mondom, azt nem ismertem. Azt a 2-t nem ismertem. A Novák az itt volt, az is szolgál. Tehát Tudom. a Somogy-Szent Miklós. Igen, és Somogy-Szent Miklós, igen. Igen, Somogy-Szent Miklós volt. Hát ugye elsőben az öreget apád belányult a hajába, tudod, szép haja volt az öregnek, belányult, lerántott, hát kis gatyába volt. Hát sosem az a glódgatya féle, tudod. Hát mindenki Na, abban kikapta, gyerünk, ki az udvarra. Hát ugye mind gyerekek aludtunk. Nem nézett, az se Máriát, se ezért kidobált bennünket. Kimentünk, hát voltunk 8-an. Meg a 2 szülő, anyám, ki. Te itt állsz, most megmondom úgy, hogy na, te itt fogsz állni. Nem mert az öreg elmenni. Onnad meg a Novák, a Sovány Gyurit. Mert tudod, így volt a mi házunk, így volt a Sovány Gyuri, így volt a Jancsi bácsi, így volt a Nándi. Hát tudod, a Nándi azért még jó. Kondiba volt akkor. Az, aki faragta mindig a izéket, ugye? Persze, hát mind a 4 faragott. Jó, de az öreg volt igen, azért az igazi szakma. Aztán képzelheted, levittek bennünket ide az őrsre, szóval Laktanyába. Hát, elfáradtam, még leértünk. Le akartam ülni. Tudod, volt egy gyönyörű szép almafa. Le akartam ülni. És ide figyelj, csak titeket 8-okat szedtek össze? Miklósvárra csak mind voltunk itt cigányok. És csak ez az egy család? 4. 4 család? Hát 4 család, mind Ja, a 4 4 család család, oda ja. ment le. Le akartam ülni, szegénykém odajött, Isten nyugosztalja. Hát akkorát kaptam, hogy azt mondtad, őszinte legyek, akkorát kaptam, kérlek nem szépen. tudta állni, mi? Hát milyen volt apád? Most Pici magyarázom ember, meg. Pici ember volt. 165 centis volt. Hát, de nem az. Hát milyen testalkatú volt az? Hát meg akkor. Hát jó van, az a lényeg, hogy kaptam egy jó balról jobbra, hát elkezdtem magyarázkodni. Aztán kérlek szépen úgy alakult a helyzet, hogy
Pátróból, Beleznából, Súrdi, Gyékényes, Csurgóról, érted? Ezeket mind szedték össze. Mind itt voltunk ebben kis területen. Ha jöttek valamelyik, ugye félrenézett, hogy ez már megkapta azt a bizonyos kis összeget. Ilyen volt a fejem minden kis hordó. Ha rosszul nézti, azért kapták ki. Ha pedig nem jó álltál, azért. Na és akkor... Láttál már egy rendes csordát, mikor hajtanak, tudod? Egyik kiugrik. Szöregem, úgy várták bennünket, mint a sarat. A csendőrök kísértek el bennünket. Na és akkor akik ott vigyáztak rátok, azok is? Ma eszeszek voltak azok. Eszeszek. A németek? Hát magyar. Magyar ászasz is? Hát miért? Hát nem. Ja, voltak. Nyilosok, nyilosok. Jobban van. Magyarok. Nyilosok, hát Ja. persze. Ja. Azok vigyáztak ránk. Elértünk kérlek szépen Molnárina, onnan átértünk Draskovecra. Az már Jugoszlávia. Igen, itt Molnárina kísért bennünket egy röpülő 3-4-szer körügyütt, ott kérlek szépen neki állt körözni, onnan elindultunk, beértünk Izire Draskovecra. Így fogtam öreganyámnak a szoknyáját. Mikor elkezdett bombázni, érted, az a röpülő. Így ment bele, látod, így, öreganyámnak a szilánk. Szabályosan minden vasat, meleg vasat beleteszi a vízbe. Érted? Na az úgy sustorgott. És képzelheted, én meg fogtam a szoknyát. Összeesett. De nem egy. Akkor szaraszét futottatok, vagy? Hogyan tudtál volna futni? Hát Kína volt a hatalom, azok még ott voltak a rendőrök. Akkor tehát még... Még ottig várják. Ott maradtunk, utána a templom háta mögött mentünk. Ez már reggel, hogy... És akkor ki bombázott benneteket? Hát ki tudja azt? Ki? A röpülőről bombáztak. Hát a hidat is Letenyénél föl bombáztak, és ugye akkor ilyen deszkából volt, ilyen hitféle. Idáig gyűjtünk a vízbe. De körül állták ezek a katonák. Szovjetek, oroszok, bulgárok. Akkor már itt volt a forma. Igen. És úgy jöttünk haza. De mire? Nem volt más, tudod, ilyen sárból, ilyen kalodába volt, azért te emlékszel rá, hogy milyen az a kaloda. Ilyen tömés volt, olyan házunk volt itt nekünk, csak a 4 fal maradott meg. Na most azt szeretném tudni, hogy amikor te hozzád oda ment az én apám, meg a Novák, azt mondtad, ugye? Igen. Meg még 2 csendőr, Hát akit te nem ismered. Igen, így van. Na most, megmondták, hogy miért kell elmennetek, vagy hogy hova visznek, vagy miért? Nem. Mondom, hogy kikaptak bennünket, első volt az öreg, na, az időseket, a szülőket. Utána... Csak úgy oda mentek és megkapták az Hát időt. hogyan? A zsidóknál egy kicsit okosabb emberek voltak, mint mi cigányok, érted? És még azok se tudták, hogy hová viszik. Azt nem, de azt tudták, hogy miért szedik össze. Miért? Azt nem tudták, hogy most elviszik őket izébe, Auschwitzba. Azt nem tudták. Azt nem tudták. Na látod, azt tudták, hogy na most, még azt se tudták, hogy na mámó, lesz egy 3-4 vagon, és viszik őket. Tudták. Na látod, akkor a csendőr, már úgy mondja, igen, az megmondta a cigánnak, hogy na nézd cigán, titeket ide meg oda viszlek. Hát ne legyünk ilyenek. De engedd meg, hogy én megkövesselek az apám nevében is, és lehet, ilyen jó barátok maradjunk mindaddig. Hát... Én nem tudtam. Én meg egyet mondtam. Te meg nem mondtad, és úriembernek tartalak. Nem is mondtam. Már azok voltunk, ha így vesszük, érted, mint a ketten. Még anyádnak sem mondtam el. Sem. Pedig figyelj ide, többet voltam én anyáddal együtt már, mint munkahelyen, mint te veled. Érted? De na, csak úgy azért mi elbeszélgettünk akkor is. Erről a témáról nem. És még anyádnak sem meséltem el, tudod? Mert megmondom őszintén. Te én tudtam, hogy a cigányokat is összevették. Értem én. Épp azért. És nekem senki erről nem beszél. Na nézd, nem Ti is se. Hát így gyere, még hogyha, figyelj ide, de még hogyha valamelyik cigány megvált volna gyerekkoromban. Pedig együtt játszottunk meg minden. De soha. Miért? De nem van, most csak azt mondom. Nem is lehetett megvárni, már nem olyan csintalan voltál. Na de most Feri, most már nem hát arról van. Most miért nem tudtalak volna megvárni? Hogyha te neked a lelkedben bán volt az, hogy... Nem volt. Hát akkor miért soha nem mondtad, hogy te egy számít csendér csemétel vagy, hát akkor miért nem csináltad ezt? Figyelj, nekem sokkal jobb lett volna. Nem, mindennek megvan a határa.
Ha ez a riporter nem létezik, Sok te a nem is büdös tudjuk. életedben ezt nem tudod. Nem is tudom, Mert nem hogy is lett mondtam volna volna Civán neked. Péter. Nem is mondtam Na de volna most a neked. másik felé. Nem akartam én ezeket föleleveníteni. Értelek. Mert megmondom őszintén, most is ilyenkor, tudod az ember, aki benne élt, érted? Nem kell ezt mondani. Fáj, még. Figyelj, jó, akkor figyelj. ez olyan, mint egy fogoskerék. Akkor Eltörik akkor egy fogoskerék, megkérlek az csak téged. mindig rohog. Ez így van. Neked nem kell mondani ezeket, én tudom. Ami fáj, azt nehezebben adja ki az ember magából, Az ha meg biztos, kiadja, az akkor meg biztos. teljesen. Az így van. Inkább nem is más héten már senkinek sem. Nézd, kérdezd meg az én családomat. Az minden egyik tudja. Az mi, hát a fárkunk, na hát ismered a gyereket, a fárit. Azt mondja, apu, te nyugodt gyerek vagy. Így, ahogy mondod. Azt mondja, én ma nagyon öltem volna. Hát itt még fiatal csendőr lehetett, De ne? azért mondom, ez szakaszvezető. Itt már főtörzsőrmester volt a végén. Hát én láttam. Szakasz, 3 krumpli virág. Most itt lenni kapna egy füles. Az 3 krumpli virág. Ja. Hát tudom, Hát pici ember volt, az öregem mesélte nekem, hogy ő mindenáron kormányőr tag akart lenni, kormányőrségben. Csak nem volt meg a magasság. A magasság, az Ja, volt. ja. A szélesség a később már meg igen, volt, igen. csak a magassága nem Te, volt. ennek civilben mi volt a szakmája, kanász? Az öregnek nem volt szakmája. Te akkor ilyen pásztor volt, ugye, Alföldön, Nem volt, hát ő Somogy-Szent Miklós, Somogy váron született. Ő, hátán voltak testvérek, amikor Ez kiállt. volt a kisebbik? Bakar? Legidősebb Vagy a legidősebb? Szóval, csaléd volt. csaléd volt. Csalék? Csalédek volt. Akkor azért tudod verekedni. Isten áldja. Isten vele. Viszontlátásra. Minden jót neked kívánok. Megérjük ezt az időt is. Sérá is egy kungva úr. Sérá is. Kit bojás, kit a botúro, kit poducsi, kit hőla. Annyi kapott a tájság a többségből, kárra szószó víz. Jó, sziréna elköszönál. Nie bocie, nie bocie. Emaj gądziczko wymieniaj się. Mówi się, przynieść ci jak u mnie duszy. Aha, ja tu. I pojasiu, solupi post. Itt volt körülbelül ezen a helyen, ezen a földön Csicsóka volt. Itt. Onnan futottunk végig a kertből. Onnan ide föl. Ide bújtunk be. Bezártuk az ajtót, a csendőr jött a lóhátán. Onnan jöttek le, ide a téglaházba. És a téglaháznál megálltak. De az úton itt akkor 3 Téglaháznál itt megálltak, csendőr, akivel... és onnan akkor viszont kiabáltak, hárman. hogy van-e fegyvere Lóháton. valakinek. És azt mondták, nincs, hát persze, hogy nem volt. Akkor lejöttek az udvarba, sorakozó, mindenki a ház előtt. Sorba állították őket. És elkezdtek lőni. Na, aki tudott, menekült, futott, ki merre látott. Hát szétmentek. Ki amerre látott, Ki amerre arra menekült. tudtunk, Ki a mind a házba, nyulakba lőttek, úgy aki mentek a a házba hajók, futott, hogy az nem ott is tudtak, maradt, hogy- meghalt. Hová szaladjunk, Aki- inkább megszekítünk a vízben, mondom, mégis Meg tudott megmaradunk. szökni, az Novemberben. megszökött. Nem ismert? Nem. Ma öreg vagyok nagyon. Hát én is már 70 éves vagyok. Hát én meg 90. Na, hát igen. Mama megismer engem. Nem ismerem. Mondom, én már nem sokat ismerek. Nem ismer meg, itt voltam 24 évig állatorvos. A Fodor? Fodor doktor. Jó Isten, nevérű. Na, Emlékszem. nem igaz, hogy nem ismer. Hát hányszor jártam magunknál az udvar. Tudom én azt. Sokat jár, de hiába az öregség elviszi a Igen, tudatot. én emlékszem magára. Azt elhiszem. Én emlékszem magára. Itt is jártam, meg minden udvarba jártam itt. Börzsi néni a szomszédunk volt annak idején, amikor ez egy gyilkosság történt. Ő ott volt. Én ott laktam abban a szélső házban, de Majd nem tudom, megmutatom, hogy van-e még ház ott. Nincs. Nincs. Az is összedűltem, a magunké volt. A milyen ké volt, igen. Igen.
De hát még romok vannak, ahol a maguké volt. Hát nem tudom, hogy... Mert én már... Van. Mikor hát ez történt, akkor... Én 60-ba kerültem el innen, még akkor ott laktak a szerepek. Innen jöttek a csendőrök, vagy katonák, nem tudom, mik voltak. Innen jöttek, és itt a dombon ott megálltak, és onnan dobáltak valamit, csak majd megmutatom én, granát honnan lehetett. történt. Jött is a csendőr, meg is állt a vészhelő, csak nem tudott belátni a szerencsénkre, és így elment. Amikor a lövöldözésnek vége volt, csend volt, meg a jajgatásnak, akkor indultunk Száráz. Ott voltak már az oroszok. Voltunk már 8 vagy 10, akik Szárázra menekültünk. Ki tudja, azt nem tudja itt senki se, hogy miért csináltak. Maga nagyon jól tudja, hogy dolgoztak. Az erdőben a gyerekekkel együtt, a képlégéphez, mindenhol csak dolgoztak, nem? Tudja, hogy nem volt semmi bajunk. Nem csináltak ezek velük. az emberek semmit. Hát nekem nem csináltak semmit. Senkinek a faluba. Igen, ott van szomszédok voltunk a Bezsinénivel, igen. Tudja, hogy mink jól viselkedtünk, már kicsi gyerekek voltunk, mikor már dolgoztunk, mentünk az erdőbe dolgozni. Ezek dolgoztak így az erdőben, itt ott dolgoztak, én nem tudtam. Pályokat vetettek, meg ilyen dolgokat csináltak. Nem volt ez De ilyen... olyant, hogy valakit bántottak volna, vagy tolvajok lettek volna, ez nem igaz. Én legalábbis nem tudom. Én csak a rajzírok, hogy rosszul bántak, mert akkor a szendőrök ezt csináltak. Ha elvitték dolgozni erre, ez így igaz. Fizetés helyett jól megverték őket. Na most lehet, hogy tartottak attól, hogy jöttek az oroszok, és tudtak oroszul, meg onnan származtak. Ettől félhettek. Másokon nem még hozzá a Margit néni mondta, mit akarnak ezeket a szép asszonyokat, gyerekeket, miért akarják lelőni? Nem, menjenek be, mert azonnal lelőjük magukat, hogyha még egyszer szólnak valamit. Zárkodjanak be, és nem merjenek kijönni, azt mondták nekik a szomszédba. A halottakat nem láttam, oda nem mentem, mert féltem jobban talán, mint ők. Na, de most azt mondja meg nekem. Igen. A cigányház mellett szemben az úton volt egy kis szobácska. Igen. És ott találtam én a Katit teljesen messzelenül levetkőztetve. Nem de tudom, hogy... kivitte azt oda és kiápolta ott. Ápolni? Azt hiszem maga volt, mert fodorállatorvos volt. Én vagyok a fodorállatorvos, de én a kezét bekötöttem, meg a nyakát bekötöttem, meg de én nem etettem, meg nem adtam neki se takarót, se semmit. Én megmondom, a Takász Juli néniét vitték oda. Igen. Az öreg Takász volt a tégla mesterhajó, tudom. Igen. Na most akkor éd még az öreg Takász, meg a Juli néni. Azok vitték a Kati nénit oda, és azok etették. Azok többször ott voltak. Hát a takácsok ott laktak, én azt tudom, de azok etették azt? Igen, ők vitték, amikor ez jajgatott ottan, ők vitték oda magukhoz, és ők etették. Mert én aztán nem tudom, hogy ki ápolta, vagy ki gondozta. A Takász Juli néni. Meghaltak már, mert igen, de azok meghaltak már. A Bözsényi ismertem. Mert én annyit csináltam, amennyit egy házatorvosat csinálhatott. Ellátta. Hát mondom, elláttam a sebet, bekötöztem, és hát... Én meg féltem, mert nem volt más, mint csak ilyen apró gyerekek. Igen. Nem azt csak, hogy bekötöztem meg mindent, de nem az a lényeg, hanem az a lényeg, hogy meggyógyult. Igen, hát végül is meggyógyult. Elég sokáig élt még szegény. Hát a keze így maradt. Nyomorék. Így nem tudtam mozgatni, ez így megmerevedett. Így volt mindig a keze, nem? Így tartotta, így minden. Hát amit a gránát csináltott, amire izmokat is. Látta, hogy nézett ki, mint egy roncs, hogy ebből nem lesz asszony. És ott bent a gyerekek, meg az asszonyok, akik meghaltak, hát darabokba voltak, összepált őket a gránát. Az a kicsi, aki született. Bedobálták oda. Annak nem volt bele. Semmi, ki volt dobálva, neki szétszaggatták. Úgy nézett. Csúnya dolog volt ez a nő. Az öcsémnek koponyája nem volt, csak innentől látszott az arca. A kislánynak arca nem volt, az 6 éves hát a volt. grenátok szétvagdozták. Hát olyan volt, hogy nem lehetett megnézni őket. Úgy néztek ki. Disznót agyon lőttek, kutyákat, baromfit, amit értek. Minden. Itt nem maradt semmi. Aki meg tudott szökni, megszökött, szerencséje volt, aki nem, az itt maradt. Állattól, mindenestől. Hát azt mondja, apám, miért bántsanak? Bolondok vattuk, meg ütött bennünket, hogy mondtuk, a puskával a kezükbe van. Ez a Popefaj, ez egy emlékmű. Itt van a zénnek. Igen, a nevek mind rajta vannak, mind a 14-nek, akik meghaltak, akiket lelőttek a csendőrök.
Mindegyiknek a neve rajta van itt. Ez akkor nem a régi, ez a 14. Nem régi, a 4 éve van körülbelül. Mondja, hogy volt ez, mikor megtalálták a csendőröket? Hát ez tudom, hogy a vásárban, de azt nem tudom, a Desi vásárban. Hát ez a Miska bácsinak a felesége, a Miskának, hát akit mondott igen, tudom. Ezek mentek Szexárra vásárba, és ezt a Tímár parancsnokot, mert ez volt a csendőrparancsnok, ez adta ki a parancsot, hogy lelövöldön az embereket. Hát ez volt az őrsparancsnok. Az, a Tímárnak hívták. Na most ez az asszony megismerte ottan a vásárba, és mindjárt szólt a rendőrségnek, és ott le is tartóztatták. Na most volt ottan tárgyalás is lett volna, kihallgatások voltak. Mielőtt a tárgyalás lett volna a Tímárnak, ez felakasztotta magát ott a cellába, meghalt. 2 csendőr volt. A Nyitrai, meg a Gyümesi. Meg a Gyümesit, így mondták akik de azokkal aztán mi lett? Azokat elítézik, ha úgy tudom, életfogytiglani börtönt, azt mondják. A csendőrök arra hivatkoztak, hogy a parancsnok adta ki a parancsot, hogy végrehajtani. Miért az a gyereket, meg azt az asszonyt, hogy ez miért? Tudtak erre valami magyarázatot mondani? De ezeknek... A csendőrök tudtak valami magyarázatot? Nem, hát nem is volt. Hát éppen azért nem menekültek. És a bírósági tárgyaláson nem mondtak ezek, hogy miért csinálta? Nem derült ki, nem vallott a Tímár. Na most értse meg, hogy én mit akarok kihozni. Mert ezek a cigányok, ezek tudtak oroszul. Na most az volt hogy ezek majd az oroszokkal itt egybejátszanak, és aztán nagy balhét csinálnak itten. Ez volt egy feltevés. Igen. De az a kisgyerek nem tett oroszul, hát most azokat, hogy miért... Mert jó van, az se lett volna igazságos, hogy az embereket lelődik, mert nem szabad senki is meggyilkolni. De hogy azokat a gyerekeket miért gyilkolták, ez semmi én már sokat gondolkoztam, de ez semmi magyarázat. Éppen erről van szó, hogy miért tették. Hát miért voltak azok hibások, a 2 hetes, meg a 2-3, 5-6 vagy a 15 éves? Hát miben voltak azok hibásak? Azt mondja Tímár, Antal, hát tudnám, mert már begyűjtek az oroszok, már itt voltak Magyarországban. Ha én tudnám, hogy te partizán lesz, én most abban a helyben lelőnélek, itt az udvarba. Azt mondta az öreg Antalnak, a Tímár. Hát rendben van, de az Ágnesnéni nem lehetett partizán. Nem, csak őre nagyon haragudott. Mai napig se az agyam. Csak őre nagyon haragudott, mert a hogát mindig fogta, és akarta fogni, meg minden, és veszekedett vele. Hogy ne csinálja, azt magának felesége van. Na jó, én ezt a beállítást azt én hallottam. Ez így. Meg akart erőszakolni, és nem engedték, na, ez volt. Tehát nincs, nem voltam miért ezeket lelövöldözni. Nem volt rá ok. Mondtam, már lesz gondom rátok, azt mondtam, mikor elment. Már lesz gondom rátok. Az a Gyurcinak maradt a megyén, ahogyan az anyát lelőtték, a unokatestvérem. Fejbelőtték a nőt. És az anya így leesett, és a gyerek megszopott. Úgy vették ki az anyának a megye alá. Élt a gyerek, de még mindig él. Az életben maradt? Életben maradt. Meg nekem is egy testvérem, az is meghalt, az meg a lisztes zsákok mögött bújt el, és úgy maradt meg szegény a spájzba. Hát ott abban a spájzban, az, amíg megvoltak a házak, azt a spájzot a nagybácsi nem meszelte be. Ott a tenyerek, a véres tenyerek. Meg lehetett volna. Legalább 15 évig, ha nem 20 is. Rajta voltak, a vergőtek ott a véres tenyerek. A vér, a kezikbe, hogyan kapaszkodtak. Nem meszelte be, már csak azért, hogy az úgy volt nagyon sokáig. Mészárszék volt ott. És miért nem meszelte be? Hát... Emlékül hagyta, hogy... Ja. A spájzban itt voltak? Igen, a spájz volt, és abban oda bújtak be, ezek a kézigranátot betöltek, és összevágta őket, és olyan ottan vergődtek a kezük, a véres, és mind rajta volt a falat. Tessék, Sandra, együtt. Jó, itt vágyok hozzá, együtt. Ez egy nagyon szép kancába csikó.
Mi ezekkel foglalkoztunk örök életünkbe, azért mondják nekünk, hogy lovár, mert lovakkal foglalkoztunk. Nem tudnák már élni lóni ki. Akkor már minek volna az életem? Gyere, Szörvi! Gyere! Hé! Hé! Jó van így? Ott van a csikaja, az a csikaja, benned a fekete dereskánc a csikó, benne is a csikó, meg én vagyok itt mellette. A lovat úgy hívják, hogy Szörő. Engem meg Balog Jánosnak. Beteg vagyok. Hát te rosszul vagy. Tudod, hogy ott elfekítem, nem is akartam őket azért bennni, mert rosszul. Jaj, mira va badale tajnaj szotekeira. Ingerdem a dale ande komára. Komár, nincs hangban, Soha nem nem felejtik el ezt a komár. Jaj, mira dale, mira tajnaj szotekeira. Gyere befelé. Nai maja ba mamo csidaci de jó. Az öreg barbaradon tesztos, ugye? Inger de madale kale sringale. Csava palpale soha kote trubujte mi. Mira. Jó, de nem. Régen. Én nem tanulok. Amiután meghaltak a szüleim, meg nincsen hangos. Visszaemlékelni arra, amit azért nem is... No jó van, te is mondjál, hát most... Semmit nem mondok. Én nem énekelek. Rossz visszaemlékelni. Megint rosszat álmodok. Istenem. Akkor majd felébresztelek. Tudom. Ez van. Szóval ez nagyon... Rossz erre gondolni. Többet ne gyűjjenek, ezt ne kérdezik, nem akarok előbb. Hallani se. Nem akarom. Olyan rossz álmaim vannak egy darabig. Azóta, mióta maga itt volt, és felemlegette nekem ezeket a dolgokat, meg el kellett mondanom. Azóta is rosszakat álmodok. Nem akarom. Nem, rossz emlékezni rá. Elfelejtettem úgy, nem úgy, hogy örökre, mert aztán még élni fogok, az mindig az agyamban. Azt nem, ilyet nem szabad, nem is lehet. Ha akarnám, akkor se. De rossz visszaemlékezni nagy. Az embert elkapja a sírás, meg minden rossz kedve van egy darabig, akkor is van. Hát azért mondd el, anya, milyen nem hamar. Szeretem. Fiatal asszony volt, mikor... Ilyen nappal sírtak. Ilyen nappal sírtunk. Apánkért, anyánkért, testvérinkért. Az gyötört bennünket a mai napig, akik megmaradtunk. A nagymamám, aki hazahozott bennünket, Komárom. Az volt édesanyám. Ez a pici? Azt kivették a kezéből, másé volt. Azt kivették a kezéből, mikor elvitték. A másik meg a nagynéném volt. Ezt a képet 1944-ben készült. A Sárkezi Csöndőr tiszthelyettesnek volt egy album, amikor minket összeszedtek, fényképeztek. Most én azt nem állítom, hogy ő fényképezett, vagy a másik, mert sokan voltak, Csöndér. És ezt akkor csinálták. És én őt vettem el, ezelőtt egy 15-16 éve. Az volt apám, akit elvittek. Ez volt a Pipás, az apja? Igen, a másik volt a nagybátyám, a másik meg a nagybátyámnak a sógora, illetve apámnak a sógora is. Nincs tovább. 44-ben kellene ingerdame. Igen. E Nyamci. Igen. Cartier Löppe, Aribisara sono Mario Ferro. Igen, Ferna puszta. E Kainaro a vile, e Kále Singare, che tane csídame, Szassorba, Bipen képezi, azt hűpegi azt tényleg Persze, pontosan. Biciklente, Bipujata, Sargori. Sinnahame, Márnahame. Áning, trádame, Jano Szigeto, Intregone, Nipos, mi a partiba, che Targonico sa Rom. Bizony, Tadeám. Áne trádame, Szigeto, che stato vásártéló Purano. Che stato cédula háro. Kote, áne súgtanak ákodott sanám, hogy kote la tárdame, vagy gyete hára ingerdame, téle pára másánó Szigeto,
De te hára ingerdam. Povas állomájtál, akkor talán levaginőztál. De zsiká ingerdam, egy Janno Pécsú. Persze. Ko te paláris utam, a peku kiringevastost ke Pécsú, ezt állomájtke sende. Száru várahat. Tehát ügyén ezt a szármunkra belejünk. És idóvula, én no. Nekad ezt? Egybe szar. De hát olyan, csak persze. És a Tuncsikerdi szállít többagézni az én nem, amikor a barébárhán magad nyúl. Egy fiatalságos. Kasz goddes, anda Pécsú. Igen. Szóval biztos fiatal, tudni liszán. Te bolond vagy, magyarul is mondom. Fiatalságot, te félrebeszél. Hát a fiatalságot... Egybe szaklom, praklik, gyereket, kicsit mind. Pécsen, nem azt mondom, hát most már magyarul... Eterni máton, ande komárom, aline kilen. Szóval ingerde erekre, ande koncentrációs táborulatai. Ez egy boldalom. Úgy tettek, vágtak bennünket, mint mikor a csordát, hát mint faluban, mert van csorda. Nyáron disznókat, mikor kihagyják a kanászok a legelére, vagy a szarvasjószágot, úgy itettek bennünket. Ide kihozhatnak, ide hallgassanak ezt akármilyen orvos. Itt levizsgálhat bennünket. Ledobom a gatyámat, azt is megnézhetik az ingemet. Mi bennünk, amióta eljöttünk Komáromból, kitisztogattunk magunkat, minden. Mi bennünk nincs se boha, se te. Szegények vagyunk, nagyon, még ablakunk sincs rendet. De nem vagyunk tettesek. Erre azért akarok kitérni, mert Komáromban nem csak a tették meg a bohák, még paloskák is. Úgy söpörtük iket magunkról. Így söpörték le rólunk. Megrihesett. Hát Istenem, hát ilyen helyen nyomták be a sok népet. Ilyen helyen. Szóval végig. Hát ott nem volt mentség. Egy nagy, erős cigányasszony volt. Mert Szómán volt egy kis Szóma, arra feküdtünk ott abban a lágerben. Ott Komáromban. Azt húzták ki a hátom mögött. Teljesen oda nyomódott a hátomra. És reggelre halva volt. Halott mellett aludtam, onnét húzták ki. Hát ott nem volt ilyen, hogy halott vagy nem halott. Ott egybe volt nem halott is, meg mindenféle, mert ott nem számított, nem azért vittek bennünket, meg szedtek ezt minket, hogy a lakásunkból, meg a tanyákról, meg mindenfélét, a jószágunk is itt maradt minden, hogy mink visszagyívünk. Az én apám ott maradt meg a 17 éves testvére. Hol? Elvitték. Azt elvitték németbe. Deportálták onnéd mindjárt. Vagányírozták, elvitték Erekre, soha nem jöttek vissza. Hát biztos már nem élnek. Mert akkor valami hírt azért adtak volna magukról. Senki sehol sem. Nincs semmiről. Ez a kép volt róla. Semmi más. De ez kinek a szuronya? Melyik csendőr? Hát a tollas, én most nem tudjuk. Ide hallgassam, hogy mit kér magad élni? Nem tudjuk, mint azt hát nem mondhatom. Nem, de ott egy csendőr állt. Igen, csendőr. Éreztek bennünket. Nem tudom. Azt nem állítom, hogy a Sárkely tiszteletes volt rajta. Ki tudja, hát álltak mellettünk, hogy ne szökkünk meg, uram. Ha van rajta csendőr, én nem látok itt rajta csendőr. Nem tudom. Hát azok éreztek, amit... Na jó van. Hagyjuk abba. Úgy félti ezt a semmiség, sírám. Hát nincs semmi, csak ez maradt. Hát csak ez maradt. Úgy néz, akkor sír. Csöndérek voltak lóháton. Meg mit tudom én, hogyan. Ezek a tollasok, csöndérek. Köztük volt a Sárkélyi tiszteletes is. Meg négyen árébb lakott. Az a magas soban. Hát annál is volt egy album, ha is tele volt képekkel. Meg az öreg Gyócsi Basarból, az is meghalt. Az is ott volt. Kérem szépen, összeszedtek, volt, akiket fényképeztek, így 4-et, 5-öt leítettek, 10-et, mikor ott? Ahogy tudtak, fényképeztek. 14 éve körül. Még nem is itt laktam, ebben a másikban. Igen. Még a harmadik, most ott sima telefon. Ott dolgoztunk, és... Az utcán? Az utcán. Nem csak én, sokan. A városgazdálkodást, akiket felvettek. És ott ne. Mondták a többiek, akik ismerték a szigetet, ez csöndőr volt. Az öreg Sárkélyi tiszthelyettes volt. Az jött az utcán? A többiek mondták, a barátjaim, akikkel munkatársaim, akikkel dolgoztam. És akkor kijött, ott támaszkodt a kapuba, hogy van tiszthelyettes volt, viccelítünk vele, ott ebben voltunk, meg minden. És akkor kezdtem mesélni, hogy mi van. Szóval mondja, én nálam még kép is van arra. Hát mondom, én rám nem emlékszik tiszteletes, a viccétem vele. Sárkely bácsinak, nem tudom milyen Sárkely, de így mondtam neki tiszteletes úr szól, amíg ét mindig.
Hát én utána annak az embernek fuvaroztam. És akkor mondja ő neki, milyen képei vannak, meg minden, és kihozott egy akkora könyv volt körülbelül, ilyen vastag. Hát volt ott több kép, nem csak az. De amikor így hajtogatta, mutogatta ott, akkor ráismertem a szüleimre, meg minden. Fogtam, mondom, ha nem akarta semmi irodalni, akkor kitéptem, megfogtam, Persze, mert gondoltam, hogy bajlehutóval lépni. Elmentem, átfutottam a Máhik utca felé, ahol dolgoztam, nem is mentem. Na utána megint jóba lettem vele, mondta, azt mondja, ide figyelj, add vissza nekem azt a képet, ott lejjebb is vannak. Volt nála nagyon sok. Nagyon, biztos, de a másiknál is. Biztos, hogy ott voltak sokan. Hát ezek a csendőrök egymásnak adták a képeket, amit ugye mindegyiknek legyen belőle. Meg ugye már mikor féltek, ezek a csendőrök lehet, hogy akkor is már erre jutottak. Csak én nagyon csodálkozom. Maga azt mondta, hogy volt Kaposváron a Sárközi tiszteletes csendőrnek a bátyának. És maga azt mondta, hogy idehozza. Akkor miért nem tette? Miért nem tette? Kíváncsi rá? Igen, melyik az, mert itt van maguk között. Mondjam. Tudom, hogy itt van maguk között. Ezért voltak erre kíváncsi. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Sárközi Ferenc vagyok. Balogh János vagyok. Maga nagyon hasonlít a nagybátyájára. Hát itt lakott Szigetbe. Igen, igen. Én ismertem nagyon jó azt az embert. A tiszteletes urat. Hát a nagybátyámat úgy ismertem, hogy ezekről a dolgokról nem beszélt. Nem akar? Hát nem akar. Nem akar? Egyéb dolgokról sem, mert tulajdonképpen én nem voltam vele olyan viszonyban, hogy köztünk volt egy ilyen 3 lépés távolság mindig, hogy ilyenekről, vagy egyéb dolgokról, inkább családi dolgokról beszélgettünk. Ezekről a dolgokról, amit ő csinált, hát arról nem folyt köztünk semmiféle beszélgetés. Na most mi lett avval az albummal ilyen vastagból? Nem tudom. Mikor elhunyta maga a testvére, a bátya, mi történt avval? Akkor már nem volt meg az album. Megsemmisítették. Én szerintem... Nagyon sok mindent meg lehetett volna tudni. Azokról a fotókról, a képekről, minden. Ne haragudjon, elnézést kérek, de abból nagyon sokat lehetett volna tudni, hogy ott mennyi ember volt. Az öreg, ez durva ember volt? Ide hallgasson. Most én nem merném azt magának állítani, de nem is fogom azt állítani, azért, mert annyira, hát 4 éves voltam. Nem tudok visszaemlézni, mert nem egy csöndér voltak ott biciklivel, gyalogosok, akik úgy kísértek, meg minket is gyalog kísértek, de voltak ott lovasok, és már loháton is jártak. Most ezt én nem állítom. De én nem haragszom, nem is volna, még vigyázom neki. Jó, nem megyek neki, látom. Én nem haragszom azért, mert tudom, hogy nem az édesapja volt, azt már megint azért, nem a nagybátyja volt ottan még, mert ő parancsra dolgozott. Parancsra állított bennünket ki, ő, meg a többiek, parancsra lövöldözték le a jószágunkat, mindenki. Itt van, mi ez a bicikli? Nem ismerés magának ez a bicikli? De igen. Igen? Igen. Ez volt ez a bicikli? Azt hiszem, hogy ez volt, amivel járkált. Az öreg állandóan ezzel járt a Tolnad Baranyát, meg Somogy megyét. Aztán lehet, hogy bujkált is erre. Az öreg, abban az 50-es években. Ja, amikor megtudták, hogy ki volt, mi volt. Arra voltam kíváncsi, hogy az öreg, mint a parancs végrehajtás közben, hogy nem volt-e olyan, hogy mit tudom én még... Na, hogy nem ütött, ide hallgasson, ez is megtörtént, de én nem állítom azt, hogy a bácsa ütött bennünket, mert ott is, ahogy szedtek bennünket, teszek olyan reggel, ilyen csalitokkal. Olyan nagy csalit volt náluk, meg a szuronyos puska is ott volt nekik, és akkor még feküdtünk, és akkor beterték az ajtót ránk. Apám felugrott egy gatyába, kifelé mind kidobott, kiszúrtak bennünket. A tollasok, ilyen nagy vastag bot volt náluk, avval úgy ütettek, mint az állatot, mikor csordába hajtják az állatokat, vagy a vágóhídra. Ki hiányzik erről a képről? Itt egy csendőr volt, odaállítva mellettünk. Tehát itt volt egy csendőr odaállítva melléjük, és de itt apámnak a bolotva pengéje is nincs. Hát most csináltattam meg nem régen Pécset. Ez édesapám volt. Aha. És akkor
De az édesapja az meghalt ott. Elvitték anyámot, nagybátyámot. És ezek közül ki az, aki visszatért? Ezek között az öreg anyám, aki hazavezetett bennünket, és meghalt 50-be. Ez. A többi az Többi elment. Meg el is visszakerült. El is. Mert kicsi volt. Én láttam nála egy rendes nagy képet, mint egy levelezőlap, egy akkora képet, és azon rengeteg cigányember volt, meg cigány, az 3 sorba voltak, így egymás volt, aki ültek, és akkor tudja, milyen az a kép, amikor álltak, és akkor még a hátuk mögött is volt egy sor, és akkor ott állt előttük egy csendőr biciklivel, egy ilyen csendőr biciklivel, mind amilyen ez, ott állt előttük, és hát nekem volt egy ilyen képem. Az a nagybátyja volt, nem? Az a nagybátyám volt, igen, aki ott állt előttük, csak azt nem tudom, hogy hova került a kép, mert én ezt teszegettem, nem semmisítettem meg. Hát a maga nagybátyja is fél, nem mindenki elég beszél. Ha valaki elment az utcán, lejárt, nem beszél. Csak annyira megbízott benném, mondtam, hogy nyugodtan bízom meg benném, mert én ebből nem csinálok problémát. Gáricskárt valamikor. Ott muzsikált az én apám, primács volt. Ott nagy urak jártok, mindenféle oda muzsikálni, de hol nem adok. Én azt beszélem, hogy neki oda műlő le. Nem mondjam azt. Hogy oda jártok muzsikálni, meg dolgoztak, arattak, masináztak, mindenki dolgozott. És mégis elvittek bennünket. A nevakat aláírt, valaki bemondta a nevakat, akkor azok meg aláírtak, a rohadt muzsikált csak őket. Meg a jegyzők is hibások voltak a jegyzők. A jegyző még nagyobb, mint... Már őnek ki kellett volna tudni azt, hogy itt dolgos emberek vannak, meg nem hány élő emberek vannak. Igen. De hát akkor már vitték a zsidókat is? De azokat még előbb elkezdték vinni. Előbb vitték azokat. Volt itt 3 család, körülbelül. Toronyban volt egy, a Nájföldék, meg a Krauzék mi nálunk, meg itt azokat legalább 1 évben vagy másfél előbb bevitték. De az jött, ugye? Igen, Krauzékat. Este ott voltunk az iskolában, ahol össze voltunk gyűjtve, akkor már mondták a séi férfiak, akik őriztek bennünket, hogy majd mentek a gettóba. Az égetőbe, meg a gettóba. És nem akartak megszökni? Hát hogyan nem, azt se volt. Hát nem gondoltunk arra, hogy Németországba visszák bennünk. Még nem is lehetett megszökni. Nem, már a kapuba meg egy csendőr állt, ott volt egy csendőr. Ott őriztek bennünk, lepilé, hogy el lehetett volna szökni onnan. Azt mondta neki a csöndér, hogy öltözön, aztán gyűjjön. Az én apám azt mondta a csöndérre, csak menjetek, majd menek utánotok. Lajos bácsi meg eldugta, aztán így nem került oda, hová mink. Na most tudod, hogy meg apja megszökött, már valahogyan valaki megtudta, hogy ott van, akkor Oladba, a malomba volt a malmos pici ember. Nem tudom hány éve halt meg. Annál volt 3 zsidó, meg az ilyen apám. Arra ejtegette őket, még a háborúnak vége nem volt. Meddig voltak az iskolában? Hát egy éjjel voltunk, reggel vittek bennünk egy egész nap egy éjjel, másik reggel vittek el bennünk a Városmajorba Szombatára gyalog. Az a nagy udvar tele volt ott, akkor a helység volt ott. Sárváró, azt tudom, akkor Rumból is voltak, akkor szombatáiak is voltak, azt tudom biztosan. Bükről. Vépről, sötétbe vittek végig az városon, hogy ne lássanak bennünk, gondolom. Aztán este vagoníroztak be. Onnan Komáromi Csillagbörtönbe vittek bennünk. Ott 2 hétig voltunk,
Azt, ahonnan vittek el, válogattak ki bennünket, onnan vittek el a németbe. Ott mi történt? Milyen helyen voltak Komáromban? Hát azt nem kívánom senkinek se azt a helyet. A kukoricaszár tele volt tetűvel. Olyan majdnem megőrült. Bunkerba voltunk, aranyos. Föld alatti Bízgett a tetű. Azt nem kívánom, még a halálos meg majdnem megfattunk. Hát gondulni való novemberben ott abba a nyílt csillagbörtönben, ahol nem volt ott se fűti, semmi. Kivírtunk többet, mint egy állott. Még az állatoknak se kívánom, amit ott szenvedtünk. Még a lágerba se szenvedtünk annyit, mint ott a csillagbörtönben. Honnan szökött meg az Sárközi Lali, meg a Pujtli bácsi. Dunáig elmentek, azt ott meg elfogták a katonák őket, aztán visszahozták, ki voltak ködve gúzsba. Mind a ketten. De még hogyan nagyon verték. Mennyit ütötték ők. Oda hallatszott, már nem engedtek minket, hogy már el akartunk menni, meg tudtok, hogy ki van ködve. Aztán nem engedtek bennünk a katonák. Azt mondták, hogy nem merjünk megmozdulni. És oda hallatszott az üvöltésük. Lali az egy erős, jól képű gyerek volt, még fiatal volt, kibírta. De a bácsi az igen rosszul volt, úgy, hogy a vagonban meg is halt, mikor bevagoníroztak bennünk. Mert onnan újra bevagoníroztak? Újra. Fele mink voltunk, a felé meg olád cigán volt, úgyhogy az ajtónál újra kell húzni azt a vagonajtót, ott üres volt az a rész. Azt mondták nekünk, fényes vonyót cigányok.Ték is oda kerültek, ahova mi. Egyrészt igazok volt nekik, mert ugyanott szenvedtünk, ahol ők, de hát azért nem lehetett egybe hasonlítani minket, meg azokat. Már mink azért nem a vízparton nőttünk föl. Már itt szép kis tömésházok, de ragyogtak a tiszta, a fejérségtől, olyanok voltak ám olyan tiszták. Akkor Dachauba voltunk 2 napig. 2 napig meg egy éjjel, akkor éjjel. Ott mi történt? Adtak ennyi. Ott adtak ennyi. Akkor adtak enni, már olyanok voltunk, hogy nem, alig lebegtünk. Sokan annyit tettek, akkor meg is haltak. Meg is haltak bele ott, ugye? Már hát talán úgy is akarták. Vagy ki tudja, hogy annyit adtak enni, hogy belepusztultak. Ott egy éjjel voltunk, Auschwitzba csak. Igen, és utána? És utána vittek bennünk Ravensbrückbe, a hatalmas nagy női táborban. Először levetkőztünk Mazitelenre. Akkor lenyírtak bennünk, azt beteráltak bennünket abba a hideg fürdőbe. Hol nyírták le magukat? Előtér, egy olyan kis előtér. De mit nyírtak le? A hajat, meg a szemérmest, és mindent. Akkor elvittek bennünk orvosi vizsgára. Aztán akkor ott megint kaptunk valami injekciót az alsó testünkbe, hogy a milláninjekció volt, ki tudja. Lehet, hogy a menstruációt akarták ugye, tehát, hogy visszatartani. Mert mikor hazavittem, még arra egy gyébre kaptam vissza. Mit? A menstruációmat. Mert akkor ugye már abba mindig kellett tenni minden 4 hónapba, vagy 3 hónapra megint menni kellett, akkor megint kaptunk egy injekciót. Ja. Neki volt fogva, aztán az a szívem tönkre ment. De ez hogy történt? Maga is kapott injekciót? Mindannyian kapott? Sorba mentünk be, ugye rendülőben. Nem volt pénz rá, gyógyszerrá. Jába mentem orvoshoz. Aztán akkor ez a szívem teljesen tönkre, mint 45 óta. Mások meg azt mondták, a többiek, a zsidónők, akik tudtak németül, meg értettek, ugye, ők meg azt mondták, hogy kísérleteznek rajtunk. És mit akarnak kikísérletezni? Én nem tudom, hogy mi. De mit gondolnak? Nem tudom, én nem tudtam, hát mink ahol buták voltunk, ahogy ezt tudtok volna, azt, hogy mit akarnak. Azóta se gondolkodtak ezen, hogy mit akartak? Hát sincs Isten várod meg. Nem gondolkodtam rajta, én legalábbis nem tudom. Mert hála Isten, gyerekeink születtek azért minden egyikünknek.
Aztán azért nem törődtünk azzal, hogy már mit akartak velünk csinálni. Ilyen kétkerekű kullóra kellett rakni a halottakat, azt akkor rávittük az égetőbe, nem messze volt onnan a pincéből. Ott meg le kellett csuszázni azt a kamencébe be, ott meg égettük őket. És ezt maguknak kellett vinni? Igen, mi nekünk. Még nem volt akkor még a fabódé, még a sátorba mentünk, mindig aztán. Mire tudjuk, Bezsi, fia halottra vertek engem, meg a Héges Bezsit. Mivel nem vittek el, mondtam, hogy nem vittek el a halottakat, ja. Még meg engem nem érdekelt, ha meg bele voltam átződve, vittek, nem érdekelt, már csak a csontjuk voltak. Majdnem szillatörtek, mikor az ember megfogta őket. Bizony. A halottakat. Azok a szegény kis zsidóanyag millanyék voltak. Illen békunk kis lábok volt. Mind ott meg voltak. Áj, holla. Tehát egymás egyé voltak ám rakva, stózva. Ja. Ja. Hát nem jó róla beszélni sem. Csak tavasszal vittek el bennünket Függszverbe. Ott oda még azért vittek bennünk, hogy ott egy szövőgyár volt. És akkor azt bombázták, mikor odaértünk, és aztán ott megszűnt minden, azt akkor azt szöktek a katonák, mindenki ment, amára látott, aztán minket is sorba állítottak, akik ott maradtunk, ugye nem tudtunk már onnan elszökni se semmi. Azt akkor hoztak bennünket így gyalogszerrel. De hányszor megszöktünk, aztán mindig oda karítünk vissza, ahonnan megszöktünk. Bizony. Pinzérbe odaértünk, magunk gyalog mentünk. Azt akkor azután már találkoztak az amerikaiak. Azok után konzervot, kaját, mindenbe adtak, ugye, Csáország Pinzérbe. Ott aztán adtak ennyi, azok a katonák sajnáltak bennünket, oda állottunk sorba, ahol adtak ennyi, hogy együtt. Mondtuk, hogy hát koncentrációs lágerból jövünk, mondtak, hogyan tudtunk a fűnt rágni, észni, aztán sajnáltuk, azt adtak ennyi nekik, ott azt élhettünk. Onnan jöttünk Prágába, vittek bennünket Prágába. De már akkor csak a csont meg a bőrünk voltam. Már csak azt tartott össze bennünk. Aztán akkor, mikor már bevittek bennünk egy laktanyába az amerikaiak, aztán ott a tisztaság volt, rend. Boli laktanya, azt mondták. Vaságyokat kaptunk, takarókat, pakrócokat, mindent kaptunk. Meg a kaja is, meg a tisztaság, ruhát is kaptunk, mindent. És most akkor felhízráltak bennünk, elég jól néztünk ki, mire hazaértünk. Ja, hát sokat szenvedtünk, de már ugye annyi év után már nem lehet ezt elmondani. Nem tudjuk elmondani már, még nem is jó róla beszélni. Nem tudom, majd ott, ha elmegyünk Komáromba is, hogy ott hogyan tudjunk majd kibírni azt a tájt, vagy azt, amit meglátunk ott. Hát a makke van újítva, nem ollam, mint lakkor. Ja, nem hiszem, makke van újítva. Távol nem, Zsuzsi. Már fel van minden újítva. Már nem néz ki. Azért nem hiszem, hogy a bunkerok azok még vannak az ilyen. Minden ott volt, azóta te van újítva. Hát a házam még van, hátam hát az irodák azok meg vittek ki bennünket, akkor már Balkieszali volt ez az épület, tudod? Azt mondja a biztos még van. Amikor kiállítottak, hogy a lágérbe vittük őket, hány év? Talán 3 évvel később, még az éjszakán, azt mondja, hogy nem is jó vagyok, nem tudom.
Két fehér ló volt. Avval hordtak be. Egy lovastól, két fehér ló volt. Arra dobálták fel a hullát. Gyereket, asszonyt, nőt, mindenki. Ki volt? Ki meg volt hallva? Minden reggel vitték a halottakat. Mindig kérdezték, hol vannak a van halott. És ha van halott, akkor mondják. Volt, aki takargatta egy pár napig maga mellé. Mellett. A foszlásnak indultak, sokszor akkor adták ki a halottakat. Tu sa che cane mulo drago. Šutito modar. Kad te sam vedi sadam, kad te mulam majne. Kad ti sa samano traju sari salo sulu. Poćoginas le mule, kad i godi hulinas. Ei lepeidenas, tavarikotašonas. Sako te täällä pusenas vanhalot. Muuta kiertagatta. Muuta kiertagatta, mä foslásnakin tuutak halottak. Mikor visszaadták, addig semmi. Hát ott nem számított, hogy most huna halott, mikor egyszer egy hónapban összeszedték abban nagy kocsiba, olyan deszkás kocsiba két fehér ló, akkor egymást kettőre dobálták. Korpás kenyeret. Féldobálták az testvéremet. Micsoda szegénység, micsoda. Annyi volt a halott mindenféle fajta, mink is hullák. A nagybátyáimat, a unokatestvéreket, itt annyi koponyát lehetne nagypapa, nagypapáját, mindenkit Kiválogatták a fiatalokat. Kipusztítottak bennünket, Jó, mindjárt. elhoztak bennünket a németek. Jó. Itt aztán kiabálhatott, akárki ordíthatott. Mindent csinálhatott, nem hallotta még az Istes. Senki nem hallott. Csak pusztítottak bennünket. Az a bunker, ott csak azt kérdezték, hogy van-e halott. És ott voltunk bent, ott föld alatt voltunk. Ott volt, van egy ajtó balra. És innenfelé meg voltak a zsidók, meg papok, ilyen fehér abrosz volt a vállukon, arról lehetett így, mint Keril, igen. Dobálták föl itt a kenyeret. Milyen messze van. Borzasztó, ami volt. Nagyon borzasztó. Valami halottott ide. Lehet, hogy van halottam ide. Vigyázz! Itt szenvedett a meg anyám, testvérei. Jaj, lehet, hogy mit szenvedtünk mink itt, drága Istenem. Engem volt egy német, Dávid, hogy elvisznek Németországba. Nem tetszettem nekik, úgy lelekedt a lépcséril, hogy orromon számon jött a vér. Akkor volt egy másik, az rendesebb volt, akkor elvezetett engem, hogy mossam le magam, mert csúron egy vér voltam. Így bántak az emberekkel, mind a kutyával is. Itt nem jó rá emlékezni, ahol szenvedtünk egy csomó. Ott voltunk, azt én tényleg rájöttem, hogy ott voltunk az a hármas bunker, ami itt van, itt a sarkon, és a férfiak meg a másik felén voltak. És oda dobálták nekünk le onnan a magaslatról a kenyeret. A szakik ráhajasaltak, vagy tudtak szerezni maguknak, azok ettek, aki nem, meg ott étlenkedett, kopra. Gyűjtek ilyen civilek, hát ilyen jómódú akárkik, és dobtak le apró pénzt, meg kenyeret, és akkor élvezték, hogy ezek mikor kimentek ezek a mi fajták, hogy marakodtak kenyérre, meg arra apró pénzre. Hát azok meg föntről jól élveztek. Amit ezek mondtak. Néztek. Itt van az a hármas bunkerni. Itt voltak az asszonyok, még a rács is megvan, arra emléktek nagyon. Hát ti vízes volt, arra a rácsra, de emléktek akkor is. Mikor anyámmal itt voltunk. Itt feküdtünk sorba, mint a disznó. De nagyon sokan feküdtünk. Ha le tudtunk feküdni. Ha le tudtunk feküdni. Csak az a baj, hogy inkább bávaludtunk, mert borzasztó sok. Nem volt itt annyi hely, hogy itt feküdjünk. Rugdostak, vertek bennünket a németek. Ezek a csendére. Ide hoztak először bennünket.
14 éves korunkban, most aztán elvittek velünk. Még hideg is volt, se ruhánk, se cipőnk nem volt. Majdnem fémesztelenül kilódtunk itt, majdnem 2 hétig ebben a nyomortanyában. Ja, Istenem. Hogy az embernek tényleg azért vagyunk tönkre minden. Unokájának mesélt róla? Ja, minden egyik tudja már, hogy mit kilódtam, mit sem, hát azért írta már velem. Volt a bűnünk, hogy cigányok vagyunk. Ja. Na. Igen, az volt a bűnünk. Az a bűnünk. Igen, abban az apja nem cigány. Apa nem cigány, de én akkor is cigánynak tartozom. Az anyja cigány. Mert anyu is az. Anyu is cigány. Jó lenne tudni, hogy miért vittek a bennünk. Hát csak abban volt a bűnünk, hogy cigányok vagyunk. Ja, igen. Menjünk már ma, igen, pázok. Pedig hát azért be vagyok költözve. Igen, így vagyok meg rá, minden marad. Igen. Jaj, de fáj. Galantán ott odahajtott, és Tallóson szabadultunk meg. Azt hitték, hogy soha az életben nem fogjuk hát mikor jöttek az oroszok, én nem a szálosi, azt mondta, kiabáljunk szálosi, éljen a szálosi. Akkor adtak egy kis kalbász nekünk. Úgy van, akkor. Meg egy kis kenyeret, az ünnepi kaja volt, az volt az ünnepi kaja. Hát igen, azért, hogy elmentünk. Nekünk nem adtak semmit. Nekünk egy idős bácsi mondta, hogy menjünk oda az állomásra, és az mutazta meg, hogy innen megy a vonat, és akkor az fölültetett bennünket, akkor Székesfehérváron mentünk vonattal. Úgy van. És akkor onnan megint valahol, de ott is a vonatban meg akartak bennünket ölni a németek. Így van. Ott egy fiatal nét meg is erészakultak, és meg is ölték ott a vagonba. A házokat leburítottak, le volt bontva, itt semmi nem volt ezen a soron. A világon semmi se. Úgyhogy mi nem akartak, a faluban nem engedtek be bennünket. Azt mondták, hogy meg kell elni neked, mert ronda, mocskos, cigányok, tetvesek. Meg kell nem kéket megszaporítani, ki kell őket végezni. De nem volt nekik ideig, mert elmenekítünk, itt hagytunk ezt a helyet. Mentünk az erdélybe mindenfelé. Úgyhogy nem volt itt marandás. Mikor begyittek ma, akkor ma jobb lett. Pártoltak bennünket ezek a... Csináltak itt gúnyhókat utána az emberek, majd édes gúnyhókat csináltak, minden. Gúnyhókat csináltak, visszagyittünk, visszahoztak a szilénk minket ide, minden. Mert hát csak itt volt a helyünk. És itt laktak. Itt laktunk. Úgyhogy nem volt itt ennek mentség. Kigyittek, lássa milyen messze van a falu, és kigyittek, hogy megelik mindenkit, aki vissza tudott gyíni. De már fiatalok nem voltak, mert elvitték őket, meg megelték őket, amíg tudtak dolgozni. Csak az anyák voltak, meg a nyomorult emberek. És akkor született ez a dal, amikor itt laktak újra? Igen, akkor elmondta anyám, meg apám sírva, mondta, hogy tanultak, hogy mit csináltak vele. Akkor elkezdtek sírni. Tényleg, amikor itt... Hogy van ez a dal? Hát most itt ne tanultattad. Jaj, hogyan? Dehogy nem. Ja, Istenem. Inger dames dale ande komaroma, kotar palpale chavile, sarnumae pure. Vége nekem anyám, meg kell halni, megeltek bennünket a német. Nem bírom tovább, mert elfog a sírás. Nem bírom. Anyám, ezt tanulta meg apám sírva. Mindig. Ande sudine ma ando jaj vagonio. Pai cidine ma trincare gesso. Catemera vdaleta na sotekera. A férfiakat rahóba vitték. Minket meg abba a táborba, Rágérbrészre.
Akkor égették a halottokat, angyalom. Volt egy nagy kemence, olyan, mint a téglaház. Olyan kémén volt. És kék lánggal égtek meg sárgával. Abban a lágerban voltam én. Onnan vittek dolgozni. Aki nem ment dolgozni, ott vitték el égetni. Zsidókat szedtek, akkor izékat. Azt a másik muzsikot, cigányokat is. Azokat is vitték. És maguk milyen cigányok voltak? Magyar cigányok. Kolompár cigányok? Én nem tudom, mert én nem nevelkedtem cigányok között, hogy szólítottak. De mivel foglalkozott a maga édesapja? Aratni jártunk, masinálni. 13 éves koromban már fölmentem a masinára, dobra dolgozni. Az uram meghalt, elített a busz, ma 10 éve. Azóta csak vagyok. Tiedbe kapáltunk, kukoricát szedtünk, minden. Mentem uborkát venni, aztán mentem kerékpárra, és leestem a bicikliről, eltöretted a gerinccsontom. És azóta leszázalaikultak. Akkor még fiatal voltam, 40 éves. Arra se került látni, hogy ablakot vigyek. Annyi pénzem se volt. Az unokám itt lakott, és a drága felesége kitörte. Azért, mert nem engedtem átvezetni oda a villant. Innent akarták átvezetni. Majd kikapcsolták, és akkor az enyémet akarták, hát de hogy engedem, hogy engem büntessenek meg. Nekem kitörte. Ajtót is kellene venni, látni. Ajtóm sincs, ablakok sincsenek. Minden kellene volna. ...44-ben, akkor hurcoltak el, angyalom. Elvittek, korán reggel vittek el, hajnalba. A nemzetérek meg a csendérek. Szigetvárra bevittek, onnan megvittek Pécsre, onnan megvittek Komáromba. Ott voltunk egy hétig, kiválogattak minket ott, hogy ki ment dolgozni, kit. Ahogy azt mondták nekünk, hogy elvisznek dolgozni. De azt se tudtunk, hogy hová visznek. Aztán akkor mondták, hogy no, álljatok sorba állítottak minket. Még kislány voltam akkor. Mi voltam 14 éves, 13. Akkor sorba állították a férfiakat, a nőket, aztán mind kiválogattak, hogy ki ment dolgozni, ki nem. Mondtam, én is megyek, nem tudtam, hogy Németországba visznek. Jaj, haza fogok menni, de nem fogok meghalni. Haza fogok menni, nem fogok itt maradni. Elvisz, anyám, elvisz, ki jó utat kívánok.
ott itt csendőrök voltak, ahova mi jó dolgozni jártunk idegségre. Aztán mondták, szökjetek meg, Annus, szökjetek meg, ők kicsi lányok voltunk. Szökjetek meg. Aj, mondom, nagyon is röltök bennünk, még nem. Ismerős rendőrök voltak, vagy csendőrök. Mondom, nem, én félek, én nem. Az én anyám meg azt mondta arra, jaj, azt mondja, majd valamit küldök, azt mondja, enni oda, amit elviszöl vele erre az útra, meg nem tudom milyen ruhákat kellett összeszedni, meleg ruhákat, mert novemberben volt. De mit mondtak maguknak, akkor hova viszik magukat? Munkára. Kiket szedtek? Éjjel 11-kor kellett hazajönni hidegségről, hol dolgoztunk, már répaszerés volt. Utána még kukoricát fosztottunk falon, hogy jöttünk gyalog haza. Hát addig, hogy lefölöttünk, lefeküdtünk, hogy majd jöttek, értünk. Kiket vittek el? Hát Peresztőről elvittek többet. De lányokat, asszonyokat, családot? Lányokat. Csak lányokat? Lányokat, meg férfiakat. És az asszonyokat? Az asszonyokat, azokat nem. Pedig azok nem dolgoztak. És az ön édesapja? Én nekem muszáj volt, az én apám akkor nem ért. Nekünk muszáj volt dolgozni gyerekeknek, már nem voltak eltartson benne. Tehát akkor csak a lányokat szedték össze? Lányokat, meg ilyen idősebb embereket. És utána hova vitték magukat? A Nagycenki csendőrösre, onnan meg Komáromba a Csillagerődbe. Ott mit mondtak, hogy miért viszik oda magukat? Nem álltok ott szóba vele, csak be kellett menni. Ilyen, mint a disznó etető, vagy mi volt, olyanok voltak a szóba közepénye. Aztán ott le lehetett ülni, akinek helye volt. Szóval voltunk 2 hétig, és akkor kiabálták, hogy ha mehetünk haza. Hát mindenki özöllött a kapu bele. Hát aztán csak be a németekhez, a katonákhoz. Aztán mondták, hogy hát föl kell iratkozni. Hát mi állítjuk, hogy mehetünk haza. Aztán akkor fölírtak bennünk minden, másnap meg szállítottak bennünk Németországba. Ő azért lett babus, mert a lágerban voltunk Ravensbrückben, nagyon szép cigánlány meghalt mellettünk, de nagyon szép volt, és azért lett ez is babus. Hát, fájdalmas is egyben, de örülök neki, hogy én kaptam meg a nevét. Miért? Mert ő tovább él, én bennem. Akit ő annyira szeretett. És én élek. Tehát tovább él benne az a szeretet, amit az iránt érzek. Én ezért örülök neki. De fáj is, mert az már nincsen. Az megszűnt Németországban. Mert elégették. Holott csak az volt a bűne, a származása, mert cigány volt. Mert más bűnt nem követtek el. Meg a Máriák, hát lett belőlük 2. 2 Mária volt, aki meghalt Németországban. Nagyon sokat szoktunk erről a dologról beszélgetni. Akkor ugye el van keseredve, akkor mindig sír, hogy inkább őt is elégették volna ott Németországba. Akkor kikészült teljesen hozzátartozói véget. Minket nem vittek Komáromba. Vitték egyenes Németországba? Nem egyenesen, hanem átsorogtak velünk a állomásokon. Bécsig átsorogtak velünk. 2 hétig, 1 hétig, egyfolytában. Akkor a vizek le voltak mérgetve. De a zsidók azért rendesek voltak. Kohányok, négy adtok vizet, mert el van mérgezve. Nem is ittunk. Volt, aki húgyozott, hát ha már meg kell mondani az emberek előtt. Pisítak a nők, azt hitták meg, a cigányok nem. Ha megölték volna őket, akkor se csinálták volna. Ilyen sem volt a Szánkszélin a láttól, a szomnyasságban. Száraz olyan kolbasztattak, de nem adtak hozzá se kenyeret, még vizet se adtak, a bátyámat ott vitték agyon, mert szomjas volt, szegény, és agyon vitték a vonatba. Ugyan kért vizet, oda ment a német, hogy agyon vitte, hogy minek kér vizet.
A nagymamám a izébe már rosszul volt. A vagonyba. Levették, azt akkor úgy belevágták vissza a vagonyba őt, tehát hogy mintha most láttam, mekkorát koppant, csak úgy, azt mondta, hogy ha hazajövünk, és azt is megmondta, hogy ki jön haza. Azt mondta, te mész haza, meg a Roszka cigányos neve, Bece neve, az egyik testvéremnek. És akkor azt mondta, hogy hazajön, meg te is hazajössz. Ide a többi senki köztünk, a mi rokonunkból senki, a családunkból. Ha hazajössz, a lelkemé adja, azt mondja, egy 2 kilós kenyeret valaki szegénynek. És mi lett a mamával? Mi lett? Meghalt, hát többet nem látok. Elvitték, azt nem láttuk többet. Volt aranyfülbe valóm, azt kivették. Apám vett nekem nyakláncot, azt is elvették tőlem. Ki vette el magától? Jaj, a németek, angyalok. Kivették a nyakunkból. Nem csak nekem, a zsidók lányoknak is. És egymáson feküdtünk abban a nagy barakba. Így volt a halott ragva, mint a méterfa. Így voltunk ragva. Én nem voltam, Isten ment. A halottak. Aki már régóta ott volt a lágerban, régi rabok, azok rakták. Én nem. Minket vittek az erdébe vágni a fát ki. Jártunk dolgozni. És akkor adtak aki bement, akkor adtak egy tűrűközőt, meg egy szappant a kezébe. Akkor azokat elégették. Nekünk beengedtek, már tudtuk, na mondom, minket nem égetnek el. Mert úgy volt nyilvánosítva, hogy ma akkor nem volt szabad égetni. Auschwitz azért nem fogadott be, csak a Ravensbrück. Az befogadott minket, ott voltunk tovább mint 1 évig. Ott szenvedtünk, éhhalálok voltak. Aki megszökött, agyonlitték. Meg az áram elvágta. Körül voltunk árommal. Nagy éjjel volt, 3 órakor. Kikergettek a barakból, akkor így sorba állítottak minket. Így álltunk. Pont mindaz, hogy sorba állítottak, hogy tudjanak leolvasni. Volt a konyha mellett ilyen, ahol a kokszot, kiszedik a kályhákból a kokszot, és arra dobálták be a népeket. Aki lopott, vagy aki kondérokat föllökött, vagy ilyesmiket, oda tették bele rossz beszélni. Látta ezt? Láttuk, persze. Csak azt rácsukták a vasajtót arra koksz tartóba. Tehát csak a sikítás meg ordítás, aztán eljöttünk onnan, mert leszakadt a szívünk a fájdalomtól, hogy a kokszon égtek, az égő kokszon, a parázsokon. Nagyon rossz minden folytottan, nagyon rossz minden. Az élő embert? Az élő embereket, akik valamit csináltak. Ja, ennyi mit adtak? Kerékrépa. Főzték meg csak úgy. Nem volt se rántás, semmi. Csak úgy megfőzték. Itthon a disznóim jobban esznek, mint ott kaptunk. Azért kaptak, mint trifuszt. Volt ott román, lengyel, cseh, mindenféle nemzet volt. Keverve voltunk. Aki megérezte ezt a fájást, meg ezt a szenvedést, azt tudja, hogy mi volt ott, mit szenvedtünk. Elég baj. Mi nem tudtunk németül, ugye, ott csak a német szó, meg a német szó. A zsidók meg terpeg. Voltak ott német cigányok, azok már 5 év óta, amikor minket elvittek, 44-be, már 5 év óta ők ott voltak.
persze, mikor ott voltak a cigányok, mindig furakodtunk, hogy közel legyünk hozzá, mit mondtak most mit mondnak. Így azt mondták, no, mostanig mehetnek, voltak magyarok is ilyen, akik beszéltek ottanig, majd ma abban voltunk, abban az évben nem lehetett kimenni, sohogyan se. Hogyan hitták a nem... Vagy kerítés, vagy mi volt? Kerítés volt ott, és akkor már ott voltak ezek a németek, minden, és akkor azt mondták, na, mostanig lenyírtak minket, le voltunk, mesztelenek voltunk, ekkora ruhat vagy valamit nem, mind elvették tőlük, még a párhákot is, meg vánkosokat is, ami volt ott, vitték minket. De még azokat is nem lehetett bevinni, ott kellett letenni. Kívül maradtak azok. Aztán ott meg kellett állni a lágerba a fürdő előtt, ott mindent levetni, ruhákat, mindent, ott te kellett, anya szűnt mesztelenre, mindent le kellett pakolni. És akkor kiabálták németül, hogy be kell menni fürdőbe, mert akkor a gumi, a hideg gumiságot már tartották. Meg akkor adtak injekciókat. Azt mondták, hogy feküdjek rá, mind itt a kórházban, mi van az orvosnál. Van egy fehér, ez így volt mindig. A kis ágy volt, ottanig, és azt mondta, hogy hát feküdjek le, és ottanig akkor lefeküdtem, és úgy akkor megvizsgáltak. De én éreztem úgy, hogyha mint a csípett volna, valami engemet, mikor megfogta ekkora kis, mint kis vassal, és így tartotta ott valamit. És én akkor éreztem, hogy valamit megcsípett engemet. De hol? Testbe. Nem is szervizbe, persze, és nem tudja elmagyarázni. Kezében. Mert kísérleteztek rajtunk az injekciókkal. Ez hogy történt? Akkor, mikor lepüröztötte bennünk, mindjárt Ez Ravensbrückben? Fölött feküdni az asztalra, először lekopaszítottak bennünk, és akkor anyamébe injekciót adtak, forba injekciót, tablettákat adtak. Ez többször megfordult. És akkor adtak injekciót, akkor adtak tablettákat, akkor többször oda-visszavitte bennünk, megint csak csinálták. És mit mondták, miért? Hát ott nem közölt, ott nem lehetett kérdezni senkit, semmit. Ott nem közöltek semmit. Ez fájdalmas dolog volt? Fájdalmas, ám. Hát én tiszta életű lány voltam akkor, még 15 éves se voltam. Jaj, kaj, me mamodiko, megalasi kerül. Leciacie pralenca, la się maleńca. Jaj, elmész, babám, elmész, ki olyutat kívánok. Ja, még hazaér, elterett a lábom. Jaj, kereke autó mellett, jaj, de sokan ülnek, ke mind a 24-en rólam termékeznek. Jaj, kél akarnak zárni, hát a 3 árva kire fog maradni? Nos, az angolok, mikor befogtak minket, még azonnal felszállítottak minket Hamburgba. Ott már jó volt. Ott is kaszárnya volt, nem láger, mert ágyak voltak, több ágyak voltak. Hát kaszárnyának láttuk. Ott már rendesen kiabáltak mikrofonnal, hogy fáradjanak ebédelni, magyarul rendesen.
Na aztán utána az angolok kéz alatt voltunk. 6 hónapig nem engedtek ki, deportált kártyát kaptunk, kis fehéret, olyan, mint egy kártya, csak fehér volt. És akkor elvittek minket, elmentünk, kerestük, hogy majd a rokonunkat megtaláltuk, vagy valamit, elment villamosok, mert ott is villamosok vannak. Elmentünk villamossal ide-oda, találkoztunk német cigányokkal, kérdezgettük, nem tudták, de hát azok mind meghaltak. Aki ennek a nevén van, az is meghalt. Ausztriának gyűjtünk. Csehország, Ausztria. Onnan gyűjtünk el haza. Egy évre jöttem, egy évig voltam kint. És arra az évre meg is jöttem. Hát mikor az uram élt, akkor boldog voltam. Egy kicsit. De most szenvedésbe vagyok. Most már nem, mind a fiam segít, mind senki más. Meg a Jézus Krisztus segít meg engem. Az van velünk. Az segít. Más nem.